szeretnék egy olyan gyereket, aki felnőttként alkalmazkodik a változó világhoz, de nem lesz, de nem fogja magát folyamatosan tehát meghazudtolni. Ez egy ilyen érdekes kifejezés ezzel kapcsolatban, mert megváltozhatunk mi is anélkül, hogy meghazudtolnánk magunkat, de hogy legyen egy erős világnézete, azt nagyon szeretném. Ettől függetlenül meg legyen iszonyatosan boldog. Szerintem azt már most tudom, és nagyon érzem, hogy annál nincsen kielégítőbb dolog egy felnőtt vagy egy szülőnek, amikor azt látja, hogy a gyereke egyébként végtelenül kiegyensúlyozott és boldog. Magyarország védi a gyermekek születési nemének megfelelő önazonossághoz való jogát, és biztosítja a hazánk alkotmányos önazonosságán és keresztény kultúráján alapuló értékrend szerinti nevelést. Gyermeket a rokonok és a szülő házastársa általi örökbefogadás, valamint a 4. bekezdésben foglalt eset kivételével csak házastársak fogadhatnak örökbe. Kivételesen, törvényben meghatározott, különös méltánylást érdemlő esetben és kormányrendeletben meghatározott eljárás lefolytatásával az ott szabályozott egyedül örökbe fogadni szándékozó személy örökbefogadásra való alkalmassága is megállapítható. A családpolitikáért felelős miniszter különös méltánylást érdemlő esetben hozzájárulhat az egyedül örökbe fogadni szándékozó személy örökbefogadásra való alkalmasságának gyámhatósági megállapításához. A miniszteri hozzájárulás megadásánál különösen figyelemmel kell lenni Magyarország alaptörvénye 16. cikk első bekezdésében foglaltakra. A gyámhivatal akkor állapíthatja meg a PTK 4.121 szakasz 4. bekezdése alapján egyedül örökbe fogadni szándékozó személy örökbefogadásra való alkalmasságát, ha ahhoz a gyermek- és ifjúságpolitikáért felelős miniszter hozzájárult. Az én gyermekkorom egyébként szerintem jó volt. Szerintem ez egy olyan szó, hogy jó volt, és sok mindent magába foglal. Nem azt mondom, hogy tökéletes volt, mert egy kisvárosban születtem, és egy kisvárosban melegként élni úgy, hogy már viszonylag hamar tudod, hogy meleg vagy, nehéz. De valamiért olyan szerencsém volt, hogy olyan barátokkal tudtam magam körbevenni, de ez tényleg véletlen, hogy a legliberálisabb közegbe tudtam kerülni. Nyilván van rengeteg traumám a gyerekkoromból adódóan, vagy a fiatalkoromból adódóan, főleg amikor már kezdtem felfedezni magamat, de nem kellett igazán bujkálnom a szüleim előtt. Ez megkönnyítette nagyban, annak ellenére, hogy azért én elég későn bújtam elő. Apukám tulajdonképpen olyan véleménnyel van a világról, a férfiakról, hogy amikor például esik az eső odakint, akkor azt mondja, hogy egy férfi nem hord esernyőt. Egy férfi, hogyha hideg van, nem hord sálat. Egy férfinak nem kell sapka, mert egy férfi nem fázik meg, és ezek mind olyan dolgok, amiket nyilvánvalóan ő is valahonnan hozott. Neki katona volt az apukája, és hogy voltak azok a szerepek, amiket igenis ugyanúgy kellett minden férfinak betölteni. De én saját magam életében jöttem rá, és a körülöttem élőket látva, hogy ez mind hülyeség. Szerintem a legtöbb olyan meleg fiúnak, aki azt mondja, hogy jó volt a gyerekkora, azért az visszavezetett az anyukájára. Az én anyukám is egy ilyen végtelen türelmes, egy nagyon cuki nő, és azt, hogy kell a gyerekekkel 1100%-ig türelemmel bánni, az biztos, hogy tőle kéne megtanulnom. Ez nekem valószínűleg nehezebben menne, de tudom, hogy ebben tudna segítséget nyújtani, szóval ezt mindenképpen. Azt, hogy egyik gyerek sem hülye, ez nagyon nehéz szerintem egyébként felnőtt fejjel így látni, de ő így látja, és majdnem 60 éves. Azt, hogy minden gyerek egy teljesen egyenlő. Ezt mindenképpen tőle, és ezt tanítanám a gyerekemnek. Szerintem ez az egyik legnehezebb szülőként, hogy ne azért legyél keménykedő a gyerekeddel, hogy maradjon már végre csöndbe, hanem egyszerűen akkor kell leülni keményen beszélgetni, amikor valami bődületes nagy hülyeséget csinált, ami már nem a jelleméből fakad. Hát ezt hoznám anyukámtól, meg hát a kitartását, hogy amikor 1000 forintja volt, mi azt se éreztük, és volt ilyen. De azt se éreztük, amikor tudott volna venni egy autót nekünk, mert nem csinált ilyeneket. Ha úgy alakulna, hogy lenne egy gyermekem, hogy biztos, hogy túl megengedő lennék, és félnék attól, hogy egy ilyen kis kretén felnőttet nevelnék. Én most azt látom, hogy kis diktátorokat nevelnek a mostani szülők, és nekem ez kicsit félelmetes. Mert azok a gyerekek sokkal többek, mint amit most kapnak a szülőktől. Ez most lehet, hogy nagyon sarkos, de sok szülő azért nem meri
a gyerekét akár leszidni, akár olyan helyzetbe állítani, mert attól fél, hogy kevésbé fogja szeretni. De egy gyereknek a legeslegfontosabb az, hogy határozott legyen a szülője. Szerintem vannak dolgok, amiket fontos, hogy egy gyerek betartson, és ahhoz, hogy normális életet tudjon utána, normális értékrendeket tudjon kialakítani. Például, hogy mennyire fontos a tisztelet a felnőttek, a tanárok irányában. Az, hogy az iskola azért nem hülyeség. Az, hogy bizonyos dolgokat, például a multimédiát mennyi jó dologra lehet használni, például egy ilyen interjúra, vagy egy csomó minden dologról egy ilyen kis értelmiségi embert kialakítani, az engem nagyon érdekelne. Hogy ez azon múlik-e, hogy valakinek ilyen fogékonysága van, vagy tényleg a szülői példák is. Azt gondoltam, én 22-23 évesen, hogy nekem már most apának kéne lennem, és hogy én most így baromi jó lennék benne. De nyilván ez a fajta ambiciózus, ez az egész életre vonatkozott, hogy így most így mindenbe csodálatos lennék. Én most viszont késznek érezni rá magam, viszont az itthoni helyzet miatt nehezen szánnám rá magam, hogy elkezdjek, nem az utána járás, hanem hogy végigcsináljam a folyamatokat. Volt eszemben többször, hogy emiatt költözzünk el külföldre, és ott esetleg könnyebben lehetne, csúnya szóval gyerekhez jutni, de hogy könnyebben tudnánk örökbe fogadni egy gyermeket magunkhoz venni. Viszont szerintem a hely többi adottsága az, hogy külföldön vagy, hogy a saját életedet kell először rendbe tenni, az legalább olyan nehéz lenne, mint itthon a procedúra, hogyha egyáltalán itthon el tudsz jutni odáig, mert ugye nagyon meg van nehezítve, és emiatt most itt 31 évesen azt gondolom, hogy jelenleg nem kezdenék bele. Mert szerintem nagyon durva, amit ki kell állnia egy szivárvány családnak. Annyira, hogy nem tudom, hogy szeretném azt, hogy egy fiatal gyerek akarva akaratlanul rátaláljon már azokra a levelekre, kommentekre, vagy az egész atmoszférára, amiben úgy élünk mi, ahogy körülöttünk az emberek, így gondolom. Tehát, hogy van egy kis védett közeg, és az én gyerekem, én például tökre nem szeretném, hogyha a gyermekem egy magániskolás srác vagy csajszi lenne, hanem azt szeretném, hogy normálisabb életet éljen, mindenki között legyen, viszont szerintem itthon szivárvány családban felnőni nem ezt jelenti, nem a normalitást, hanem egy ilyen kis buborékban élő kis cuki vagy, akit így a fél társadalom imád, mert nagyon cuki vagy, és nektek milyen különleges lehet, hogy 2 apukád van, a másik része pedig a teljes elutasítás. Viszont van egy olyan párom, akivel egyébként bármit meg tudnék csinálni szerintem, ő miatta. Ezért, hogyha azt mondaná holnap, hogy vágjunk bele, akkor azt mondanám, hogy menj, csináljuk. Most a második hosszabb kapcsolatomban élek, és nem voltam soha ez nagyon kalandor. És valószínű ezek a heteronormatív eszmék ilyen szempontból bennem vannak, hogy a pár, hogy együtt vagyunk ketten, az nagyon fontos, és nem azért, mert hogy mi most akkor egymást választottuk, akkor örökre együtt leszünk, hanem tényleg a valakihez tartozni. Milyen harmóniába kerültünk az elején, hogy 2 hónap után összeköltöztünk, ezért így ezek a dolgok viszonylag korán előjöttek, hogy közösen építsünk egy életet, és abban nekünk amúgy mindig benne volt az, hogy szeretnénk legalább egy gyereket. Sőt, egyébként a mai napig eszembe jut. Például tegnap azon gondolkoztam, hogy kéne átalakítani a lakást, néha van ilyen idiótaságom. És arra gondoltam, hogy ilyen 3 szobás lakásban élünk, és az egyik szoba ugye dolgozószoba, nyilván, akiknél nincs gyerek, ott mindig van egy dolgozószoba, és vagy hogyha szerencsénk van. És azon gondolkoztam, hogy ott lehetne csinálni egy jó gardróbot. De hát mondom, hogyha lesz gyerekünk, és tegnap jutott eszembe. És pedig azt mondtam az előbb, hogy régóta nem gondolunk rá, de igazából mindig ott van. És ha lesz gyerekünk, akkor fölösleges most megcsinálni gardróbbá, mert akkor majd újra át kell alakítani gyerekszobává. Szóval azért a 7,5 év alatt, ami hosszú idő, csökkenve, de folyamatosan eszünkbe van. Van egy leszbikus pár, egy házas pár barátaink, akik már évek óta benne vannak a rendszerben, még a törvények előtt, de folyamatosan húzzák az időt, és húzták az időt, hogy újra kelljen a pszichológiai tesztet, hogy lejárjanak az engedélyek, stb. És ez az, ami leginkább így teljesen azt érezzük, hogy parkolópályán vagyunk. Az, hogy megváltozott a törvényi helyzet Magyarországon ezzel kapcsolatban, nem mondanám, hogy tabu témává vált, inkább sokkal rosszabb, inkább fölösleges témává vált egyébként, mert
teljesen azt érezzük, hogy a viccen kívül nem lehet róla érdemben beszélni. Egyébként amúgy a düh, tehát a dühösséget, a dühösségezés, az tényleg felváltotta ez a szarkasztikus humor már, ami általában egy kapcsolatban is mindenhol a végét jelenti, de hogy ugye nekünk ezzel a témával kapcsolatban van ez az érzésünk, hogy minek beszéljünk arról, amiről fölösleges. De voltunk nagyon dühösek, mert az esélyt sem kaptuk meg arra, hogy szülők legyünk. Hát és ez szerintem a világ egyik legnagyobb szégyene. Ez az érzés van bennünk, apátia, de nem igazán, mert mondom azt, hogy inkább humorral kezeljük, nem depresszióval. Szerintem a kérdés inkább arra vonatkozódik nálam, hogy miért fogadhat örökbe egy hetero ember, nem feltétlenül pár, mert a hetero embernek is látszólag többször adnak egyedülállóan is gyermeket. Miért tartják őt alkalmasabbnak egy bizonyos Európai Uniós országban, mint egy meleg egyedülállót? Inkább ez a kérdés, hogy ez egyáltalán hogy valósulhat meg. Ez nekem nem fér bele az agyamba. Ezért így magára a kérdésre nehezen tudok válaszolni, de azt gondolom, hogy mivel minden ember egyenlő, ezért minden embernek ugyanúgy megvan a joga ahhoz, hogy a rendszernek a teljes jogú része legyen. Maga az, hogy a Nyugat-Európában élő emberek nagy részét, én azt gondolom, hogy nem érdekli annyira a politika, vagy a közélet, mint a mainstream részét, mint Magyarországon. Mert ránk van nyomva, hogy ezzel foglalkozni kell, hogy így kurva szarul érezd magad mindig. És sikerül is, mert amúgy a napomnak legalább, hogyha még figyelek is, akkor egy óráját azzal töltöm, hogy ezeket olvasom, ezeket nézem, erről készítek tartalmat, erről beszélgetünk, és ezt elérik, viszont azt, hogy megnézem a korombeli spanyolokat, akkor így nem foglalkoznak azzal, hogy mi van a kormánnyal. Intézzék el maguk. És lehet, hogy az én gyerekem sem fog igazán azt kérdezni, hanem él egy jó helyen, ahol igazából nem kell foglalkoznia azzal, hogy mi van, mert hogyha a rossz oldal is van az én szemszögemből a kormány élén, azért a nap végén ő azt akarja, hogy a választójának jó legyen. És én itthon ezt nem érzem. Soha. Nem vagy a nap végén.